Ötödször rendeznek holnap sportmarketing meetupot, vagyis a szakma előadásokkal, beszélgetésekkel fűszerezett konferenciáját, ahol a téma ezúttal a sport és a média kapcsolata, vagyis hány gól kell a címlaphoz. Az esemény főszervezője Zsédei Péter sportmarketing közgazdász és Farkas Norbert 11-szeres egyéni magyar bajnok alpesi síelő, előadó a vendégeink. Sziasztok, jó reggelt kívánok! Jó reggelt! És akkor Péter, kezdjük ott, hogy az eddigi konferenciákon téma volt a sportban az üzlet, az olimpia marketing szempontból. Ugye a sport PR és volt sport online marketing is. Most miért is, miért most a sport és a média? A meetupok az mindig a sportmarketing egy szeletére fókuszálnak, és ezeket vettük sorra, amiket te is elmondtál, és úgy gondoltuk, hogy ez az ötödik alkalom, ez mindenféleképp egy kis ünnep, úgyhogy egy olyan témát választottunk, ami népszerűbb, ami esetleg így a szűk szakmán kívül is több mindenkit érdekelhet. Tehát média és televíziók, és ugye a tanácskozás gondolatébresztő alcím kérdései, ez a hány gól kell a címlaphoz, megingathatják a televízió egyeduralmát az új média platformok, illetve hogy miért fontos a brendeknek a sporton keresztüli média szereplés. Kezdjük az elsővel. Mitől függ, hogy hány gól kell egy címlaphoz? Azt hogy kirúgja? Igen, attól is függ, hogy kirúgja, attól is függ, hogy milyen sportágról van szó. Úgyhogy ez is mindig egy összetett kérdés, és úgy gondolom, hogy ott lesznek a megfelelő szakemberek, akik ezt meg tudják majd válaszolni, mert lesznek a hagyományos, klasszikus média felületek képviselői, és hogy tovább menjek a feldobott kérdéseken, lesznek az új média piac szereplőinek képviselői. Tehát itt streamelő cég is le, videó streamelő cég, aztán a nyomtató, a Nemzeti Sport főszerkesztője, tehát eléggé széles a spektrum. Igen, széles a spektrum. Ez mindig cél a meetupok során, hogy az adott témát azt teljesen körüljárjuk, tehát az összes érintettet megszólaltassuk, bevonjuk ebbe a rendezvénybe, hogy teljes körű képet kaphassunk az adott témáról. No, de hát ugye hogy a hány gól után, ugye Norbi, hány jó lesiklás, hány pont, jó helyezés, netán érem, vagy esés kell a címlaphoz neked egy nem éppen téli sportos országban? Mi a tapasztalatod? Hát igen, én is ebben tudok egyetérteni, hogy valószínűleg egy kevésbé ismert sportban a kisebb sikerekre kevésbé tudnak netán odafigyelni, mint mondjuk labdarúgásban, vagy... Nehéz mondjuk, a dolgod magyarán igen, mondva. Igen, úgy gondolom nehéz, de külső segítséggel ez jóval könnyebb. Na igen, te ott leszel a Felix Promotion workshopjában, amely Istálóhoz tartozol te is. Ez azért fontos, egy ilyen Magyarországon kis sportágban, hát ez nem kis sportág, Magyarországon kisebb figyelmet érdemlő sportágban, hogy megismerjenek, ezért kell csatlakoznod? Úgy gondolom, hogy igen, hogy megismerjenek, szponzorokat találja könnyebben, és ilyen megismerkedjenek mind a nevemmel, mint pedig a sportággal minél jobban, hogy mondjuk a jövő generációjának egy kicsit könnyebb dolga legyen, de úgy gondolom, hogy nem feltétlenül csak nekem szükséges, hanem minden élsportolónak szükséges, hogy legyen mögötte egy média csapat, aki ezeket az ügyeit intézi, hiszen nem lehet mindenre energiája egy sportolónak. Tehát mondhatni, te a jövendő kiváló magyar síelők előtt is töröd, vagy taposod a havat. Hát szeretném, igen. És azt mondnak, hogy itten te miről fogsz beszélni már, mint hogy igazából melyek a legfontosabb megállapításaid, vagy észrevételeid ebben a témában és ebben a kérdésben? Hát nekem még sport úgy teljes, média. Igen, sport és média, nekem még abszolút új az egész, tehát egy éve dolgozok együtt a Felix Promotionnel, úgyhogy így az eddigi tapasztalataimról fogok tudni mesélni, hogy mennyi minden pluszt kaptam. Sokat? Sokat, igen. Mind média megjelenésben, mind pedig ugye ez az egész átmegy az ember agyába egy kicsit, és ugye több magabiztosságot kap, és azért jobb úgy, és magabiztosabb úgy az ember, hogyha azért valamennyire ismerik őt. És ezek közül melyik volt az, amit a legfontosabb volt, hogy megtanultál, amin változtatnod kellett azelőtt, hogy nem figyeltél oda erre tudatosan, csak edzettél és csak magával, a sporttal foglalkoztál, a megjelenésekkel meg a médiával, nem? Így konkrét ilyen dolog nem volt szerintem, hogy mi változtassak. Mindig is egy kicsit csendesebb voltam, ezen változtattam úgymond egy kicsit. Ugyan még nem sokat, de remélem ez fog változni, de inkább gyakoroltam rengeteget. Mint tévészereplésekben, mint pedig riportokban, ugye az első abszolút nem volt magabiztos,
és remélem most már lassabban jön a rutin. Rutin? Nem voltak veled eddig rossz tapasztalataim, úgyhogy lehet, hogy eredetlen se rossz az anyag, amiből dolgoznak Félixék. De Péter, azt nézzük meg, hogyha már itt tartunk, az elmúlt egy-két évben ez a hazai sportmarketing, szerinted mennyit fejlődött? Én úgy gondolom, hogy szépen fejlődik a hazai sportmarketing. Nekem az a tapasztalatom, hogy van egy mag a kluboknál, szövetségeknél, amelyben megvan abszolút egyrészt a tudás is, másrészt a készség is, és a szándék is arra, hogy ugye a nyugat-európai piac felé közelítsünk ezen a téren, és én érzem a fejlődést, és úgy gondolom, hogy ez az elkövetkező néhány évben ez még fokozottabb lesz. És azt mondnák, hogy mondjuk egy ilyen rendezvényen is, ha azt mondjuk, hogy sport és média kapcsolatok, akkor szerinted milyen kérdésekben, pontokban akadhat súrlódás meg vita? Ahol vannak ellenérdekek, ahol lehet konfliktus? Én szerintem több ponton is lehet. Ugye lesz a meetupon jogtulajdonos is, tehát lehet súrlódási pont, lehet ott a közvetítési jogok, kapcsolatban, illetve közvetítési díjakkal kapcsolatban. Szerintem egy nagyon érdekes kérdés ez a hagyományos médiafelületek és az új médiafelületek kérdése is, hogy ez hogyan fog alakulni itt az elkövetkező években, illetve hogy milyen hatással van a jelenlegi tartalomszolgáltatási piacra. És én hallottam, hogy már többen kíváncsiak arra is, hogy majd a sportolók maguk mit mondanak, hogy hogyan készülnek a média szerepléseikre, illetve hogy hogyan tudják még erre is az energiájukat fordítani. Aha. Például te mindig készülsz, Norbi? Készülni amennyit tudok, amennyi lehetőségem van rá, és amennyi információt előre tudok, akkor persze. Tehát, hogyha tudom előre a kérdéseket, akkor végig gondolom magamban, hogy pontosan hogy is, miként is válaszolok rá, milyen állásponton vagyok, de ilyen úgy gondolom készülni kell rá. És azt mondnak, hogy te, mint sportoló és a média kapcsolatának alakulását miben méred le? Abban, hogy mennyivel írnak többet rólad, vagy inkább abban, hogy mit írnak rólad? Mármint, hogy mennyire barátságosan, mennyire pozitívan állnak hozzád. Melyik a fontosabb? Mennyiség vagy minőség? Hát valószínűleg mindkettő, de valószínűleg mindkettő attól függ, hogy milyen eredmények vannak, és az ember tulajdonságaitól. Tehát, hogyha nagyon jó eredmények vannak, és mindemellett még mondjuk megfogható és barátságos is az ember, akkor úgy gondolom, hogy elég sok mennyiségű cikk lesz róla, és jó is, jó minőségű is. Viszont, hogyha picit megcsapom mondjuk a teljesítmény, és picit rosszabbak lesznek az eredmények, de viszont még mindig egy barátkozó, szerethető emberről van szó, akkor valószínűleg szerintem a mennyiség fog csökkenni, nem a minőség. Hát igen, értelek. És köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és akkor holnap délután, akit érdekel, csapjon bele a Szimbólba. Így van, várunk mindenkit szeretettel. Ott leszünk mindannyian, mind a hárman. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük.